Óhaim, van egy tervem. A neve zsarolás. Amint tudják, az angol királyi család a föld leggazdagabb földbirtokosa. Rengeteget fognak fizetni, ha nem akarják, hogy elterjesszük azt a hágalmat, hogy Charles herceg házasságon kívüli viszonyt folytat, és emiatt el kelljen válnia. Charles herceg házasságtörő. Bevallotta, és aztán elváltak. Jó, rendben, uraim, tájékoztatniuk kell. 30 évig dermet voltam, oké? Szükségem van tájékoztatásra. A főnök vagyok, kell az info. Na jó, semmi baj. Íme a másik tervem. A 60-as években kifejlesztettem egy időjárás módosító gépet, ami egy sosem látott sugarat bocsát ki, amit lézernek hívtak. Ezzel kiukasztjuk a föld védőhétegét, amit ózonhétegnek nevezzünk. Lassan, de biztosan az ibolyantóli sugárzás megnöveli a bőrhákos megbetegedések számát, ha csak a világ nem fizet busás váltságdíjat nekünk. Ez is megtörtént már. A francba. Hát akkor jöjjön az, ami mindig beválik. Nukleáris robbanófejeket fogunk rabolni. Nos? Jó, haim, felfigyeltem már, hogy egy új orosz köztársaság, Tripliklisztán, hamarosan egy robbanófejet szállít az Egyesült Államoknak. És a tervem? Megkaparintjuk, aztán váltságdíjat követelünk. $1 millió. Nos, Dr. Genya nem gondolja, hogy többet is kérhetnénk, mint $1 millió? $1 millió nem olyan sok pénz manapság. A Virtukon egymaga évi 9 milliárdot hoz. Tényleg? Az jó sok. Akkor hát a váltságdíj összege $100 milliárd.